Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Check It Out mai videójában, és ebben a videóban beszélni fogunk egy kicsit a Bored Ape Yacht Clubról, mert kicsit idegesít engem, hogy a floor price 67 Ethereum, és ennek fogunk egy kicsit utána járni, hogy miért, és egy pár érdekes dolgot a videó végén meg fogok említeni, köztük a Puma NFT-ről is az újdonságokat, úgyhogy ha érdekel ez a videó, mindenféleképpen tartsál velem! A videó címét, hogy felszámolás fenyegeti a Bored Ape Yacht Club NFT-t, kicsit furcsálhatod, de egyébként, hogyha itt megnyitod, akkor látod, hogy a floor már 67 Ethereumon van, és az elmúlt időben ez egyre csak csökken, hiszen pár hónappal ezelőtt azért jóval magasabb volt. Ha követtek engem Twitteren, akkor láttátok azt, hogy megosztottam egy érdekes cikket a CoinDesk-től, és likvidálhatják az NFT-t, és ezt a cikket, hogyha megnyitjátok, ez egy CoinDesk cikk, ezt leteszem ide a leírásba, akkor itt látjátok azt, hogy arról van szó, hogy a BandDAO birtokolja közel a 3%-át a Bored Ape Yacht Club NFT-knek. Kicsit lejjebb tekerjük, és különböző hasznos információkat tudunk megtudni ebből a cikkből, mert például sokan nem is ismerték azt, hogy mi az a BandDAO. Itt látjátok, hogy a lényeg az, hogy több tucatnyi kölcsönkapott pénzzel vásárolt Bored Ape Yacht Club NFT veszélyesen közel áll a kényszer értékesítéshez, és ez ugye aggodalomra ad okot, hogy ez akár még több felszámolást is elindíthat. A probléma a BandDAO-nál, hogy egy peer-to-peer kölcsönző szolgáltatás, és amely lehetővé teszi a felhasználók számára, hogy Ethereumot kölcsönözzenek az NFT-ikért cserébe. Az ügyfelek jellemzően az NFT gyűjtemény floor árának a 30-40%-át kölcsön tudják venni, és egy minimális nyílt piaci árat adnak ugye ezért biztosítékként. A floor ár az elmúlt hónapokban annyira lezuhantak, hogy 272 BandDAO hitelrel rendelkező Bored Ape-ből 45 darab van jelenleg a veszélyzónában. Itt ezt a cikkben olvashatjátok, lehet, hogy azóta kicsit változott, ez a 19-i cikk, 2 napos. Más szóval egyébként 5,3 millió dollár értékű Bored Ape-et fenyeget a felszámolás veszélye. A BandDAO népszerű az NFT gyűjtő körében, és az esetleges ilyen hirtelen eladás mértéke ezért ugye hatalmas lehet. A BandDAO-hoz kötött 272 Bored Ape a teljes gyűjtemény 2,72%-át teszi ki. Egyébként egy tömeges felszámolás más NFT kölcsönző szolgáltatásokra is hatással lehet. Az elmúlt években az NFT iparág népszerűségének robbanásszerű növekedésével ugye ezek előtérbe kerültek. Emellett a Bored Apes az egyik legjelentősebb NFT gyűjtemény, ha talán nem a legközkedveltebb, és ezen a téren bekövetkező ilyen elkaszálás széleskörű következményekkel járhat, ugye a Bored Ape-en túl is. Az NFT floor price-ek rövid távú ingadozása ugye normális, ezt mondta a BandDAO a közleményében. A konszenzus a blue chip NFT-kkel kapcsolatban nem egy nap alatt épült fel, és nem is fog rövid idő alatt elveszni, összeomlani. Ugye ezt írja a BandDAO ebben a közleményében. Itt egyébként látjátok is, hogy Pete Podgen meg is osztotta ezt a tűz eladás hamarosan érkezik címmel, és itt látjátok, hogy milyen árak vannak betéve. A legtöbb Bored Ape tulajdonos, akit a likvidálás veszélye fenyeget, az előző hónapokban vásárolta a Bored Ape NFT-it, és akkoriban a floor 125 Ethereum volt, azóta pedig alig 70 Ethereum, mint láttátok a videó elején, már alatta vagyunk bőven. Azok a gyűjtők, akik a Bored Ape képeiket fedezentként használták, egyszerűen kifizethetik a kölcsönt plusz kamatokat persze, és így kivonhatják az NFT-ket ugye erről az oldalról. A probléma egyrészt az NFT kereskedési mechanikájában rejlik egyébként, ahol a padlóárak az Ethereum padlóárral szembeni árfolyamának ingadozásához igazodnak ugye.
Annak ellenére, hogy az Ethereum az elmúlt hónapban $1000-ról közel $2000-ra emelkedett, a BandDAO-hoz hasonló kölcsönző szolgáltatások továbbra is eredetileg kölcsönző tokenekben demotimálták, ami azt eredményezi, hogy néhány Bored Ape magasabb dolláráron kell likvidálni, mint ahogy ezt ugye megvásárolták. Mivel egyre több magas áru NFT kerül eladására, felszámolási aukciók formájában a gyűjtők elkezdtek kirakat vásárokat végezni, kedvezményes árakért. Látjátok ebben a cikkben is, hogy a BandDAO árverésre bocsátott NFT-ket ugye a gyűjtemény alapárának 5%-án belül kell maradnia, és függetlenül attól, hogy mennyire ugye ez vonzó az emberek számára. Ezt látjátok is, és az egyik közkedvelt NFT tulajdonos, Franklin, akinek 60 darab ilyen Bored Ape-je van, hamar az aggodalom középpontjába került, mivel ő az egyik legnagyobb kölcsönző ezen a platformon. Franklinnek ugye 60 Bored Ape-je van, itt egyébként meg tudjátok nézni a Twitter profilját, ezt majd be is fogom linkelni a videó alján, és látjátok, hogy több mint $10,000 értékű Ethereumot hitelezett, ez jelenleg közel $17 millió, és egyébként Franklin twittelte ebben a tweetben, hogy azóta visszafizette ezeket a hiteleket, tehát ugye ezt nem lehet tudni. Egyébként, mint sok szolgáltatás a kriptóban, Franklin esete is ugye azt mutatja, hogy a bálnák milyen befolyással lehetnek a kis résztvevőkre a piacon, és egyes lépések személyei ugyan az egész ökoszisztémát így képesek veszélybe sodorni. Itt egyébként, hogyha rákattintunk a nevére, meg is tudjuk nézni a profilját, de mondom, ezt beteszem a leírásba egyébként. A platform, hogyha meg akarjátok nézni, bedobom a leírásba, de csak úgy kezeljétek, hogy ez is egy veszélyforrás, hiszen hitelt vesztek föl, és az NFT-teket adjátok ezért cserébe, de azért nyugodtan nézegessétek meg ezt az oldalt, hogyan néz ki, hogyha eddig még nem ismertétek. Linket beteszem a leírásba. Aztán így a videó végére a Catblocks és a Pumáról szeretnék pár szót ejteni, de előtte még azt is megemlíteném, hogy Bitcointos Jankónál Levi barátommal vendégségbe voltunk, és egy beszélgetést, egy ilyen vadászatot csináltunk, ezt meg tudjátok nézni, és egy ilyen beszélgetés keretein belül érdekes dolgokról, élményekről beszélgettünk, hogyha érdekel titeket, ezt nézzétek meg. Másik dolog, ami még érdekes, hogy a Stickman Toys NFT-nek a zenei változata, tehát a The Stickman fellépett a Strandfesztiválon, és közülünk 4 kedves néző el tudott menni, pontosabban 2 és egy ismerőse baráttal belépő jegyeket kaptak tőlünk, ezt kisorsoltuk a Discordon, úgyhogy érdemes egyébként Discordon is fönn lenni, link a leírásban. Itt ezt velünk ilyen élményfotóban is megosztották, úgyhogy remélem, srácok, jól éreztétek magatokat, és tényleg gratulálunk a nyereményhez. Tehát Puma. Itt látjátok, hogy megosztottam veletek tegnap, hogy akinek volt Catblocks Studio NFT-je, ezen belül, ami együtt volt a Pumával, tehát ez a Puma Catblocks NFT, itt meg is tudom nektek mutatni, hogy néz ki. Biztos emlékeztek erre az NFT kollekcióra, és ezért tudtatok igényelni egy pulóvert, ami egyébként már úton van, úgyhogy bármikor majd megérkezhet, de nekik is ugye fennakadások vannak és problémák, úgyhogy erre még várni kell. Viszont látjátok, hogy ennek az ára nagyon beesett, ez azért van, mert akik birtokoltak ilyen NFT-t, azok tudtak, pontosabban mai nap este tudnak igényelni egy Nitro tokent, ez a Puma Nitro token, amit majd vagy elégetve tudnak mintelni egy Puma Nitro Pass-t, ami a Pumának a jövőbeli tokenje, NFT-je lesz, és ugye ez is egy ilyen pass lesz, mint az Adidasnak, meg a Dolce Gabbanának. A lényeg az, hogy akinek van ilyen tokenje, az vagy aktiválja a whitelistet, és 0,2-ért tud mintelni, vagy majd este az OpenSea ezt értékesíteni is tudja. És itt a posztban ugye azt megemlítik, hogy készült egy snapshot, az ugye elkészült azokról az címekről, akik birtokolnak ilyen Catblocks Feet a Puma NFT-t, és ők
meg tudják majd igényelni augusztus 21-én, tehát ma este 8-tól a tokenjüket. A linket beteszem a leírásba, ahol tudjátok majd igényelni, de egyébként gyertek föl a Discordjukra, aminek a linkje benne lesz a leírásban. Ugye erről már készült itt egy videó, azt nézzétek meg, és több információt kaptok, és itt látszik ugye, hogy allow list, és hogy hogyan fog működni, mi a pontos link, majd itt meg fognak mindent veletek osztani, úgyhogy a Discordjukhoz mindenképpen csatlakozzatok föl. Aztán kíváncsi leszek, hogy a Puma mit tud alkotni. Egyébként baromi jól néz ki már maga a token is, egy ilyen pörgő-forgó dolog, ami lényegében elégetésre kerül, amivel a whitelistet tudjátok majd igényelni, és itt a csatornán ezt nyomon fogjuk követni, hiszen én is fogok mintálni egy ilyen NFT paszt, és majd lesz róla több videó is, úgyhogy titeket ez érdekel, akkor mindenféleképpen kövessetek minket a Check It Out-on, legyetek feliratkozva a csatornára, kövessetek minket TikTokon, kövessetek minket a Twitteren, akár engem, akár a csatornát, akár Ricsit, úgyhogy remélem mindent elmondtam ebben a videóban, ami érdekes lehetett ezzel kapcsolatban, a Bored Ape Yacht Clubbal kapcsolatban pedig annyit tudok mondani, hogy kíváncsi leszek arra, hogy meddig fog még lemenni a floor. Egyébként Gary Vee bejelentette, hogy ha nagyon beszakadna és lesz egy ilyen pánik, ugye eladás, hiszen likvidálják az NFT-ket, akkor ő kész felcsípni pár NFT-t. Úgyhogy remélem tetszett a videó, lájkot ne felejtsetek el dobni erre a videóra se, és találkozunk hamarosan, addig is. Sziasztok! A hullámvasút sikít, a BTC esik, az altoknak fasír. Már minden longpozi besír, csak a DCA bro, ami hasít. Közes is tele a terem, a bányagépeken, meg az Ether terem. A gyereket ebből letetem, a fiat valutát kriptóá égetem. Ha már megint annyit pofáztam, hogy kihűlt a kávém.